Az Új Magyar Szó és a Maszol.ro által indított 10 nagyobb erdélyi várost érintő turné leginkább arra keresi a választ, hogy milyen legyen az egyetlen országos magyar nyelvű közéleti és családi napilap. A Maszol.ro újdonságnak számít Romániában, hiszen ez az első eset, hogy egy újság internetes honlapja annyira kinövi magát, hogy hírportálként külön sajtóterméknek számít. A turné székelyudvarhelyi állomása a Sztár Rádióban kezdődött, így számoltak be a rendezvény céljáról először. Nagyváradon kezdtük a múlt héten, és Sepsiszentgyörgyön zárunk. A célunk, hogy megismertessük a nagy közönséggel az Új Magyar Szó és a Scripta kiadó legújabb projektjét, ami a www.maszol.ro honlap. Ez a honlap most már hírportálként működik, szinte másfél hónapja indult újra ebben a formában, ami azt jelenti, hogy most már nem csak a lap tartalmát képezi le virtuális térben, hanem egy más és új tartalmat is ad, illetve frissül napközben is, tehát a híreket, az eseményeket már megtörténtük után, azonnal el lehet olvasni, meg lehet találni. Az Új Magyar Szó és a Maszol.ro újságíróit a szomszédnéni produkciós iroda is elkísérte útján. A humortársulat célja kicsit eltér az Új Magyar Szó terveitől. Nemrég indultunk, megpályáztunk egy-egy Európa parlamenti képviselői helyet, programpontjaink között több minden szerepelt, például autópálya minden erdélyi várost érinteni fog, kivéve Balánbányát, és ugyanígy szerepelt az is, hogy a világbékát elérjük. A szomszédnéni produkciós irodát azonban nem csak a nemes célok vezérlik, önös érdekből változtatták vándorcirkusszá a napilap turnéját. Szeretnék, hogyha túlélnénk ezt az egész dolgokat, amik vannak itt, mint például a globális felmelegedés és a piahiány. A turné során rengetegszer feltették nekik a kérdést, hogy miért pont világbéka. A humoristák Székelyudvarhelyen rántották le a leplet a titokról. Mi nem akarunk disznóhumort nyújtani, úgyhogy inkább a világbéka, ami kicsit zöldrűhes, de amilyen. A turnén egy harmadik humorista is társult a szomszédnénihez. A csapat Zsók Leventével kiegészülve Székelyudvarhelyen is teltházat produkált.